Bejött! Rendkívül feszült a helyzet. A nézők visszatartják a levegőt. Van egy szabály a petánkban, amit mindenki ismer, de senki sem szeretne átélni. Mi történik akkor? Akkor jön Fanni. A petánk nem csak sport, hagyomány is. Francia falvakban a játékosok egy különös szokással segítették feldolgozni a vereséget. Az 1900-as évektől az emberek a fogadók előtt, falusi ünnepeken, családi összejöveteleken nagyon szívesen játszottak. A játék közben gyakran humorizáltak, nagyon jó hangulatú légkör uralkodott. Innen ered a Fanni hagyomány is. Fanni a szerencse kabalája. Ha tiszteletet adsz neki, a következő játék jobban sikerül. Fanni a sport értékeit és a közösség összetartását képviseli. A sport tisztaságát és a francia pétank hagyományt jelképezi. A petánk sportban a 13-0 lehet a legnagyobb különbség, a vesztesek szimbóluma Fanni volt. Szóval, ha kikapok, akkor Fanni nem fog kinevetni? Nem, inkább azt mondja, nyugi, majd legközelebb. Egyre kíváncsibbá tettél, meséld el ezt az anekdotát. Eredmény 13-0. A hagyomány teljesült. A játékos új esélyt kapott a sorstól. Innen már csak felfelé vezet az út. Jó napot! Messziről hallottam, hogy itt játszanak. Én is beállok önökhöz, de csak a legjobb ellen játszom. A többiek nekem nem kihívás. Polgármester úr, itt mindenki jó. Mi magunk se tudnánk dönteni, hogy itt ki a legjobb. Az adott forma, koncentráció és egy kis szerencse dönt. Válasszon öni ellenfelet. A statisztika most nem nekem kedvezett. Hol vagy, Fanni? Hozz nekem szerencsét a legközelebbi játékhoz. A pincérlány nem kedvelte az urat, és hogy ezt ki is nyilvánítsa felé, egyszerűen hátat fordított neki. Ettől a perctől kezdve futótűzként terjedt Fanni hagyománya, először Franciaországban, majd az egész világban minden olyan helyre eljutott, ahol petángot játsszák. Érdekes történet. Most már tudom, hogy mit jelent az, hogy kaptam egy Fannit. A közös gyakorlás, a jókedv, a hasznos időtöltés nem lehet fontosabb semmilyen végső eredmény számításnál. Fanni, te pedig az igazi kabala figuránk vagy nekünk.
petánk megtanít nyerni, és veszíteni is, de leginkább együtt játszani. Na de most már eleget meséltünk, kezdődjön a játék! A 13-0-ás vereséghez kapcsolódó Fanni hagyománya már a petáng elődjének számító Je Provençal játékban is létezett. A később ismertté vált pincérlány legenda valójában utólag adott magyarázatot egy már létező hagyományra. Franciaországban a Fanni szobrok és képek főként az 1910 és 1930 közötti időszakban váltak általánossá, de szimbolikusan Magyarországon is megtalálhatók néhány helyen. Fanni története, valamint a petánk közösségi és hagyományőrző értéke inspirálta a székesfehérvári István király általános iskola utánpótlás petánk versenyzőit is. Az igazi nyertes nem az, aki több pontot szeret, hanem aki velünk marad játszani.